Élete során az ember a szarvacsnyá állapotát, a mindentudás állapotát elérheti, de a minden hatóságnak az állapotát csak a halál révén. Mivel ahhoz, hogy minden ható legyen, tehát hogy omnipotens és omniágens legyen, ahhoz szükséges, hogy átmenjen a halálon. Tehát nem valamiféle dualizmus okán tolja ki ezt a halál utáni létbe, hanem azon egyszerű logika folytán, hogy amennyiben az ember az isteni mindenhatóság állapotában van, úgy meg is tud halni, és meg is halt. És a halál is a birtokában van. És hogy ennek a fontosságát nyomatékosítsa, ezért jelenik meg több tantrában az alapvető tanítás, hogy a mindenhatóság csak a halált követően érhető el. De ezt általában félreértik egyébként, ezt a tanítást. Tehát nem az időbeni halál utániságról van szó, hanem arról, hogy a meghalni tudás az mindenféleképpen része a minden tudásnak, vagy a mindenhatóságnak, különben nem mindenhatóság.